Miért fontos a hit? Harmadik rész. Az első két részről beszéltünk az elsőbben, hogy hit nélkül nem tudjuk megérteni Isten teremtését, nem tudjuk megérteni, hogyan állott elő a világ, és az mellett sem ugye, hogy sok titokra nem is fog fény derülni, de amiket Isten kijelentett, a kijelentett dolgokat sem tudjuk megérteni hit nélkül. A második részben arról volt szó, hogy a hit azért is fontos, mert hit által tudunk üdvözülni, nem pedig a törvény cselekedeteinek a megtartása által. És a harmadik dolog, ami miatt fontos a hit, és erről szeretnék csak egy igét felolvasni, és pár szót hozzáfűzni, hogy azok, akik nem tudnak hitet gyakorolni Isten felé, azok nem tudnak bemenni az ő nyugodalmába. És ez nem csak az örökké valóságról szól, arról is, de Isten nyugodalmába, salomba való bejutás arról is beszél, hogy ezen a földi életen mikor tud az ember békességbe bejutni. Mikor létezik egy olyan állapot, hogy körülötted tombol a vihar, és neked belül a szívedbe mégis békesség van. A zsidókhoz írt levélhez szeretnék megint odalapozni. Most a harmadik rész 18. és 19. versét szeretném felolvasni. Kiknek esküdött meg Isten, hogy sohasem léphetnek be a nyugalmába? Azoknak, akik fellázadtak. Látjuk tehát, hogy ezek a hitetlenségük miatt nem is mehettek be Isten nyugalmába. Ugye tudjuk azt, hogy amikor Egyiptomba Izrael népe felkiáltott Istenhez, hogy nyomorognak, hogy az egyiptomiak kihasználják őket, Isten megígérte, hogy elküldi a megváltót, aki kihozza őket a rabság földjéről, és ugye később látjuk, hogy Isten elhívja erre a szolgálatra Mózest, és hogyan hozta ki őket Egyiptom földjéről, hogyan vezette át őket a Vörös-tengeren, hogyan mentek át a pusztán, és később 40 év után hogyan mentek be a nyugalom helyére, az áldások helyére, a Kánaán földjére. Ugyanez a három lépés figyelhető meg az ember életében is. Addig még Istenhez nem kiált, és nem kéri a szabadulást, hogy addig a bűnnek a fogságában van, Egyiptomnak a földjén. És hogyha fölkiált Istenhez, ugye az ő ígérete szerint elküldi a megváltót, a messiást, akit már elküldött Jézus Krisztus személyében, és ennek a messiásnak az elfogadása, ebbe a messiásba való hit által ki tudunk jönni Egyiptomból, a bűn földjéről, de mielőtt beérnénk ugye Kánaánba, a pusztán kell, hogy átmenjen az ember. A puszta az a hely, ahol az embert tanítsa Isten, ahol le kell, hogy peregjenek róla az Egyiptomba felvett különböző szokások, és amikor egyfajta ilyen megtisztuláson megy át az ember a pusztán keresztül, utána tud eljutni a Kánaán földjére, az ígéret földjére. Ahogy mondja az ige, ahol tejjel és mézzel folyó föld van, és viszont ebbe az ígéretbe azok, akik hitetlenek, akik nem hisznek útközben Istennek, azok soha nem látják meg ezt a ígéret földjét. Nem jutnak be Istennek a nyugalmába. És ezért nagyon fontos, hogy a hitetlenség még akkor is, amikor az ember már egy fajta úton jár Istennel, mégse üsse fel a fejét, mert ez a veszély fönnáll, hogy az úton, ahogy Istennel járunk, bizonyos hitetlenség hatalmába kerítsen bennünket, mert ez meg tudja akadályozni azt, hogy végül bekerüljünk a Kánaán földjére, az ígéreteknek a földjére.